Sajósenyén évtizedek óta működik egészségügyi otthon. Ilyen intézmény, egyházi vagy állami, persze sokfelé van az országban. De az a szellemiség és lelkület, amivel itt találkozhattunk, párját ritkítja ezen a területen. ...1960-tól, 61-től jöttek ide a legelső gondozottak, értelmi fogyatékosok egy akkori karcagi otthon megszüntetése után. Azóta folyamatosan működik a ház. Ön mióta dolgozik itt? Én 75 óta vagyok itt Sajósenyén. Egy gyülekezeti ifjúságban kaptam Istentől az elhívást erre a feladatra, és azóta ő tart itt. Örülök és szeretek itt lenni. Szorítsd össze a szárakat, úgy. Ügyes vagy. Nagyon jó. Jó, ügyes. Jó, várjál egy kicsit, levágom. Szép egyenesre. Jó. Ezt ledobjuk, majd összesepred utána. Jó. Ezt is, és akkor már is kezdheted. Mindig is egy belső rugó, egy belső lelki elhívás az, ami motivált, és az adott előtt a hétköznapokban, és apránként arra szóltunk aztán előre. Nagyon sok mindent saját kezűleg, barátok segítségével teljesen ingyenesen végeztünk és hoztunk létre. Más dolgokat utóbbi évtizedben pedig komolyabb beruházások is születtek, új épületek születtek, régieket renováltuk. Van benne valamennyi kevés állami pályázaton nyert pénz is, főleg akadálymentesítés tekintetében. Egyéb iránt meg egy rendkívül takarékos élet van a dolgok mögött. Áldott, aki sérült emberek boldogsága. Áldott, aki türelmesen meghallgatja nehézkes szavunkat, mert így rájövünk, hogyha kitartóak vagyunk, meg tudjuk kértetni magunkat. Áldott, aki nem szégyel nyilvánosan mutatkozni velünk, és nem törődik a ránk bámuló idegenekkel, mert társaságában mennyei megkönnyebbül és az életünk. Áldott, aki sohasem siettek, és ezerszer áldott, aki nem veszi ki a munkát a kezünkből, hogy megcsinálja helyettünk, mert sokszor csak időre van szükségünk, nem segítségre. A Snózán szobában vagyunk, az az elvünk, hogy minden gondozottunk számára nyújtsuk azt, amit képesek befogadni. Ide olyan gondozottakat hozunk, akik nem képesek a foglalkoztatáson együttműködni, programokba nem nagyon vonhatók be. A legsúlyosabb gondozottaink, akik teljes ellátásra szorulnak, az ő számukra készítettük, hoztuk létre ezt a Snózán szobát, ahol a legkülönbözőbb ingerek együttes hatása alatt vannak. Itt a fény, hang, illat ingerek, illetve a vízágy hullámzása, mozgása, és egyáltalán a kellemes zene és a békesség, a nyugalom az, ami lényeges. Mi egészséges emberek is időnként félrevonulunk, és azt mondjuk, hogy nekem most mindenből elég, hagyjatok békén. Számukra erre nincs lehetőség, ha mi nem nyújtunk erre lehetőséget, külön is nem figyelünk oda. Ezért nekik szükséges az, hogy egy ilyen elengedős, békénhagyós, ellazuló szituációt, helyzetet hozzunk létre. Nagyon szeretnek ide jönni a gondozottak, általában naponta jönnek, és a reggeli után sorba állnak az ajtónál, hogy minél hamarabb jöhessenek. Áldott, aki mellettünk áll, amikor valami újba kezdünk, mert számára a hibáink eltörpülnek az eredményeik mellett.
Áldott, aki a segítségünket kéri, mert a legnagyobb szükségünk arra van, hogy szükség legyen ránk. Áldott, aki mindezen cselekedeteivel bizonyítja számunkra, hogy nem sorvadt izomzatunk, nem a sérült idegrendszerünk tesz minket egyénivé, hanem énünk, melyet Isten adott, és amelyből semmi gyöngeség nem vol le semmit. Egyfelől egy hálaadás az, ami motivál, hogy én kaptam egészséget, értelmet, erős kezeket, karokat, másfelől pedig máshogyan tekintünk talán az értelmi fogyatékos gondozottainkra, mint esetleg sokan mások. Mi azt látjuk bennük, hogy őket az élet mellénk rendelte, nekünk segítenünk kell az ő életüket, és nem úgy tekintünk rájuk, mint egy emberi roncsokra, vagy sérült, esetleg céltalan, értelmetlen életű emberekre, hanem úgy, mint akik majdan a mennyországban örökös társaink lesznek, mert a tudatlanság idejét elnézi az Isten, és ők ebben a tudatlanságban élnek. Mióta dolgozik itt a Sajó-Senyei Otthonban? 3 éve lesz július 1-én, 2002-től dolgozom itt. Addig a megyei kórházban dolgoztam, mint ápolónő 20 évig. Azt a munkámat is szerettem nagyon, mert szeretek az embereken segíteni. Itt a fiúk, ők azt a szeretet, amit tudnak adni, az kárpótolni nem lehet, igen. Hát sokan mondanák azt, hogy mi az, ami miatt az ember itt dolgozik, vagy hát nem biztos, hogy szívesen vállalnak ezt a munkát. Ez nem. Az a szeretet, ami ez a szeretet. Ezt tudom mondani, hogy csak azért, hogy meg tudjunk élni a fizetésért, azért nem érdemes itt dolgozni, csak azért érdemes itt dolgozni, hogy a szeretet vége, hogy tudjunk rajtuk segíteni, együtt érezni a szülőkkel, hogy ugyanazt a szeretetet adni nekik, mint a szülők adnak. Itt szellemileg el lehet fáradni, másik munkahelyen fizikailag fáradtam el. Itt szellemileg lehet elfáradni, de újra erőt lehet venni. Olyanokat tudnak produkálni vagy mondani, ami újra erőt ad, hogy itt dolgozzam. Áldottak mindazok, akik teljes embernek látnak, egyedülinek és egésznek, nem csak egy roncsnak a teremtő tévedésének. Áldottak mindazok, akik olyannak szeretnek, nem amilyen vagyok, és nem gondolnak arra, hogy milyen lehettem volna. És áldottak az én barátaim, akiktől függök, mert ők az én életem tartalma és öröme.